Szerb Antal, magyar író, költő, irodalomtörténész, műfordító. Üdvözöllek a péntekesti poétikában. A mai napon van Szerb Antal halálának évfordulója. Őróla szeretnék megemlékezni egy kései versével. Hogyha tetszik a videó, akkor dobj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, és bátran oszd meg költészetet kedvelő barátaiddal is. Szerb Antal, Orpheus az alvilágban. A földnek mélye olykor meg-megrándult, amint ment zúgó száz tárnákon át, már rég felette szabad trákhonát, míg lent mocsári zöldes fényű lángdult, és aknák mélyén zöldes szörnyek lesték feléje nyújtva hosszú pikkelyes kart, s a föld alatti villám nagy eres kard átszegezte ezt az elátkozott estét. És Orpheus csak ment, magába fúlva, a pusztulás nagy leckéjét tanulva, mely gyötrött szédülésbe merevíté, míg végre naptól felfény lett egy oszlop. Orpheus megfordult, és szerte foszlott tündérfehér árnyként, Euridikét.